Sziasztok! Szeretnénk ma beszélgetni egy kicsit a fali szekrényeinktől, amiket raktárban tartunk, mint standard típusok. Ezeket is a jól ismert lengyel Zépasz cég gyártja nekünk, és két termékvonal van, a Z-Box és a Z-Cube. Ezt a kettőt szeretnénk nektek megmutatni, mégis mi a különbség köztük. Kezdjük talán az egyszerűbbel, a Z-Box-szal. A Z-Box egy szerintem sokatok által ismert típus, már jó pár éve létezik. Ez egy prémium kategóriás szekrény. Terhelhetősége 100 kg, csak 600-as mélységben létezik, viszont magasságban 6-tól 18 unitig elég széles a választék. A 100 kg-os terhelhetőség mellett előnye, hogy fokozatmentesen tudjuk állítani és szerszámmentesen a belül a profilsineket. Itt kiegészíthetőek, ha szükséges, hátsó profilsínpárral is. Az oldalai nyithatóak, a hátlapja pedig leszerelhető. Ez azért érdekes, mert nem a hátlap a teherviselő, hanem az egész egy hegesztett váz, amire ráépülnek az ajtók, oldallapok meg alsó-felső panelek. Ezért büntetlenül leveltitek a hátlapját, hogyha nincs rá szükség, vagy ott akartok kábelekkel beállni. A lényeg az, ugye, hogy a kijelölt pontokon legyen rögzítve, hogy a terhet a váz átvehesse. Természetesen alul-fölül perforált szellőztetés van, tudunk rárakni ventilátorokat, összesen 3-at alulra, 3-at felülre, nyilván ez felesleges ennyit, de úgy tudják rendezni, hogy szimpatikus, illetve tudtok ott kábeleket is bevezetni. A Z-Cube, ez egy új termékcsalád, ez a régi SJ és SD sorozatokat váltotta. Nagyon hasonlít a Z-Boxhoz. Ez egy, hát hívhatnánk kicsit egyszerűbb szekrénynek, de még mindig azt mondom, hogy a prémium vonalat viszi. 450 és 600 mm-es mélységben vásárolhatóak, 6-tól 21 unit magasságig, ami az érdekesség, hogy lehet hozzájuk venni akár utólag is egy 150 mm-es hátlapot, amit felszerelve a régi kétoldalas vagy nyitható szekrényt kapjuk, azok nem 500-600 mm-es mélységbe. Igaz, hogy így a szekrény terhelhetősége 60 kg helyett csak 30, de oldalról nyitható és hozzáfértek ugye az eszközeitekhez, illetve hátulról is hozzáfértek az eszközökhöz, patchpanelekhez, hiszen zsanéron mozog ez a szekrény az utólag fölrakott hátlapon. Pontosan emiatt nincs is a szekrénynek alapból teli hátlapja, hanem ott üres, ugye a 4 rögzítési ponton fölrögzítek, és ott a fal fogja takarni, ellenben a Z-Box-szal, aminek van egy csavarokkal rögzített, utólag szintén levehető hátlapja. Természetesen ennek a típusnak is alul-fölül vannak perforált kábelkivezetései, illetve ventilátorhelyei. Mik az előnyei egyiknek másiknak? Egyértelműen a Z-Box nagy előnye a 100 kg-s teherviselés, ami fali szekrénynél az nagyon sok. Hogyha akkumulátort, UPS-t kell belerakni, akkor azért érdemes elgondolkozni egy ilyenek a beszerzésén. A másik nagy előnye, hogy ebbe lehet hátsó profilsineket is rakni, szintén ha valami nagyon nagy teherbírású eszközt kell belerakni, elő-hátul rögzített polcot, vagy hátulra is akartok pakolni például PDU-kat, akkor ez egy jó választás. Ha egy egyszerűbb, de megbízható, esetleg utólag bővíthető mélységű szekrényben gondolkoztok, akkor pedig egyetlen az Z-Cube lesz a ti legjobb választásotok. Röviden ennyit szeretünk volna mondani a szekrényeinkről. Bármi kérdésetek van, jelezzétek, és megválaszoljuk. Sziasztok!